Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángok esetén. Ikerláng, férfi és egy nő, párosan. És megnézzük, hogy az ő kapcsolatuk jelenleg milyen állapotban van, mit tudhatunk meg ennek az ikerláng párnak a kapcsolatáról, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, milyen állapotban van. Ez most a kérdés. Hogy van ez a kapcsolat? Kijött az ellenség, a remény, a kevés pénz, a bíró és a szerencsétlenség. Ezek alapján én azt gondolom, hogy ők most egy külön lévő fázisban vannak, tehát ez a kapcsolódás jelenleg azt a időszakát éli, amikor a pár tagjai külön fejlődnek, mert rengeteg akadályozó tényező van az ő életükben, illetve a kapcsolatot akadályozó tényező van. Tulajdonképpen azt mondhatom erre, hogy takarék lángon ég, de van kapcsolat. Én nagyon is azt érzem, hogy van itt kapcsolat. Bár úgy tűnik, hogy született egy döntés, valószínűleg ez az a döntés, hogy külön menjenek, vagy lehet, hogy nem is tudatos volt ez a döntés. A lényeg az, hogy itt valami olyan dolog történt, aminek az eredménye az lett, hogy jelenleg minimális a kommunikáció, ha van is, és a találkozás is. A reményt is jelenleg a külső tényezők azok eléggé akadályozzák, tehát mondhatom azt is, hogy ez a kapcsolat jelenleg szinte úgy tűnik, hogy a reménytelenség fázisában van. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt az ellenség. Hát kapunk róla valami bővebb információt, hogy milyen akadályok vannak itt. Igen, hát kijött a gyermek és a betegség lapja, ami azt mondja, hogy pillanatnyilag az újrakezdés, a megújulásnak vannak akadályai, de hát ezt így eddig is így tudtuk, vagyis így láttam. És a kevés pénzre is kérjük szépen, hogy arról mit tudhatunk meg, mi, ami itten kevés, mi az, amit itt a kevés pénz jelöl. Kijött rá a veszteség, az özvegyasszony és a szomorúság. És itt ilyen esetben az özvegyasszony nekem mindig a női pár tagját jelöli, és azt mutatja, hogy a pár női fele, vagy női tagja, az, ő az, aki nagy veszteségként éli meg ennek a kapcsolatnak a jelenlegi állapotát. Ő az, aki jelenleg rosszabb állapotban van, vagy rosszabbul tűri a dolgokat, mint a férfi. És megkérdezem, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, mi történhetett, vagy mi az, ami így... még egyet kérek. Kijött rá az állandóság, a hamisság és a váratlan öröm. Úgy tűnik, hogy valami olyan dolgot jelent itt a szerencsétlenség, amit égi közbeavatkozásnak mondanék leginkább. Hirtelen, váratlanul történt, egyes esetekben kiderült egy hazugság, kiderült olyan dolog, hogy a pár egyik tagja nem volt őszinte, hogy másképp állította be magát, mint ahogy azt korábban a másik fél gondolta róla, vagy ahogyan előadta magát.
Tehát egy ilyen nagy lelepleződés történhetett. Ha nem közöttük, akkor valahol máshol történt egy ilyen nagy lelepleződés, ami hirtelen ahhoz vezetett, hogy ez a kapcsolat hát megszűnt, vagy legalábbis olyan módon, ahogy előtte volt, az megszűnt. Jó, akkor megnézzük azt, hogy a felek egyébként gondolnak-e még egymásra, vagy hogyan gondolnak egymásra itt az igenláng pár tagjai, gondolnak-e egymásra, és ha igen, akkor hogyan? És akkor ezt most úgy fogom csinálni, hogy 2 kérek a női fél részéről, ő hogy gondol a férfi párjára. 2 kérek, a nő hogy gondol a férfi párjára, és a férfi pár hogy gondol a nőre. A női részről kijött az ajándék és a remény. Hát ő egyértelműen az látszik, hogy hogy neki ez a kapcsolat, ez egy ajándékkapcsolat. Hát ő nagyon szereti, vagy hát nagyon jól érezte, vagy érzi magát ebben a kapcsolatban, és tele van reménnyel a folytatást, illetőleg valószínűleg, de kérünk rá kiegészítést a reményre. És az ajándékra is kérek. A reményre kijött a féltékenység és a gondolat, és az jött, amikor ezt így kiraktam, hogy fél, hogy meggondolja magát a férfi. Hogy valami olyan történik vele, amitől kihátrál ebből az egészből, és az ajándéknál pedig kijött az örvendezés és az állandóság, amiből pedig azt érzem, hogy úgy gondolja a női fél, hogy nekik így felszínesen együtt lenni is nagyon kellemes volt, tehát hogy ők csak úgy együtt lenni is nagyon jó volt, ezt nagyon élvezték. Úgyhogy a női fél körülbelül így gondolja ezt a kapcsolatot, a férfivel kapcsolatosan. A férfi részéről pedig kijött a szomorúság és a vágy. Hát itt én nem ezt érzem, hogy a szomorúságra vágyik, hanem inkább az, hogy szomorúsággal tölti el, mert nagy benne a vágyakozás a női társa felé. De kérlek szépen a vágyra, mit tudhatunk meg erről a vágyról, mire vágyik ez a férfi, amikor a gondolataiban a nő párját tudja. És a szomorúságra is kérnék szépen. A vágyra kijött a házasság és a hűség, a szomorúságra pedig az utazás, a betegség, a veszteség és a ház. És a házasság és hűséggel arra gondolok, hogy ő arra vágyna, hogy legyen köztük valami tartós kapcsolat. Tehát, hogy ő nagyon vágyik arra, hogy ez a kapcsolat helyreálljon, és hogy ez a kapcsolat stabilá váljon. Ugyanakkor a szomorúságnál kijött az utazás lapjára ez a sok negatív lap is, ami viszont arról beszél, hogy amit az előbb is láttunk, hogy egy olyan hirtelen változás történt, aminek következtében eltűnt ez a stabilitás, amit valaha ők éreztek együtt, amit itt ez az örvendezés is jelent a nő részéről, tehát itt a férfinál is meg erősítik alapok azt, hogy ők nagyon jól érezték magukat együtt, olyan nagyon jó volt minden, ugyanakkor
ez a hirtelen változás, ami bekövetkezett, ennek hatására ez az otthonosság érzése elveszett közülük, és lehet, hogy pillanatnyilag a férfi úgy gondolja, hogy jó lenne, ha azt visszakapná. Jó lenne, ha azt újra érezhetné, vagy újra meg lenne közöttük. Jó, akkor lássuk, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Mi az, amit ők egymás iránt éreznek. És megint ugyanígy kérjük, hogy 2 a nő részéről, és 2 a férfi részéről. Tehát ez az ikerláng párnak a női tagja mit érez a férfi iránt? Mit érez a nő a férfi iránt? Erre vagyok kíváncsiak. Mit érez? És a férfi mit érez a nő iránt? A nő részéről kijött a katonatiszt és a pénz is. Amikor ezt így kiraktam, akkor az jött hozzá, hogy ők nagyon eltávolodtak egymástól. Ez az érzés van a női félben, hogy nagyon nagy lett a távolság köztük, mint egy szakadék, úgy tátong ez a távolság kettejük között. De valamilyen bővebb információt kérnék szépen a katonatisztre, hogy mit tudhatunk meg még erről a távolságról, vagy a nő érzéseiről. És a pénzre is kérnék még. A katonatisztre kijött a hűség és a remény, a pénzre pedig az örvendezés és a szomorúság, és megint az jött, amikor raktam ki, hogy annak ellenére, hogy ez a távolság megvan köztük, a női pár, vagy a női fél, ő kitartóan reménykedik a kapcsolat helyreállításában, annak ellenére, hogy gyakran gondol szomorúan arra, hogy milyen jó is volt együtt lenni, de vagy pont azért van benne ez a kitartás, ez a reménykedés, hogy itt helyre jönnek a dolgok. És a férfi részéről pedig kijött a halál és a lelkész. És ez olyan, minthogyha azt mutatná, hogy az ő érzései gyökeresen megváltoztak. De ilyen az ő nagyon mély érzéseire gondolok. Tehát itt a lelkész vagyis a lelkész az érzelmeknél azok a nagyon mély érzéseket jelenti, és a halállal pedig a nagyon mély érzéseknek a gyökeres átalakulásáról beszél, és akkor erre kérnék szépen még valamilyen plusz információt, tehát a halálra, hogy mit lehet itt tudni, milyen irányba változott, vagy mi változott meg az ő esetében. És a lelkészre is kérek. Kijött a halálra a gondolat, a szerencsétlenség és a váratlan öröm, és ami megváltozott, mert ugye az volt a kérdésem, az ő gondolatai. Tehát, hogy ő korábban csak azt gondolta erről az egészről, és ezt a másik sor, vagy a másik oszlopban a vágylapja is megerősíti, hogy ez csak egy testi vonzalom, egy szenvedélyen alapuló kapcsolódás, és hirtelen rádöbbent, hogy ez egy egészen más dolog, egészen másról szól, mint pusztán a testi kapcsolódásról, mert a lelkésznél kijött a veszteség, a vágy, a betegség, az ellenség, a tolvaj és a ház. Tehát, hogy
valahol mélyen a házban, az ő belső terében, már mint a férfi belső teréből eltűntek azok az akadályok, amit ő úgy gondolt, hogy a vágyainak a megélését akadályozza ez az egész, és valahogy egészen másképp éli meg. Tehát, hogy már nem pusztán a testi vágyakozás az, amit érzékel ezzel a női fél iránt, hanem valami sokkal mélyebb, sokkal ismeretlenebb számára. Szóval ebben a férfiban valami, mint ahogy mondtam, nagyon mély lelki átalakulás történt az érzései szintjén, és úgy látom, hogy ezt próbálja ő jelenleg meg is fejteni. Nem érti, és próbálja ő is megfejteni ezeket az átalakulásokat, hogy ez hogyan van. Jó. Akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. De ez egyébként teljesen természetes folyamat, amiben most a férfi van. Tehát ez az értetlenség, ez a hogyan történt, meg hát én csak azt gondoltam, hogy ez tisztán testi vágy, és akkor kiderül, hogy ja, hát mégsem, de hát ez hogy lehet? Szóval ezek az ellentmondásos kérdések egy ilyen ikellánkapcsolódásnál, főleg az ilyen különlévő szakaszban teljesen természetesek, sőt, pontosan ezért vannak, hogy elgondolkodtassa a feleket arról, hogy másfajta létezés is van, mint amit ők eddig megszoktak. Jó, akkor lássuk a kapcsolat következő periódusban, következő 1-2 hétben, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Lesz-e közöttük közeledés? A kapcsolatra kérnék szépen, hogy mi az, mi várható ebben a kapcsolatban. A következő 1-2 hetes időszakban. Kijött a vágy, a házasság, a hűség, a veszteség és a váratlan öröm. Hát úgy tűnik számomra, hogy az egymás iránti vágyakozás, illetve igen, tehát az egymás iránti vágyakozás és annak kapcsolat megmaradásának, fennmaradásának a vágya, az megmarad bennük továbbra is tartósan. Elképzelhető, hogy néhány kellemetlen esemény azért valami történik, és akkor erre rá is kérdezek, hogy mi ez a veszteség itt, milyen kellemetlen eseményre lehet számítani, amit pillanatnyilag nem látunk. Mi az, amire itt lehet számítani? Mire gondol ez a férfi vajon? És a váratlan örömre is kérnék szépen, hogy mi ez a váratlanság. És a vágyra is kérnék még. A veszteségre kijött a kevés pénz a gondolat, és utána megint egybe a bíró és a házlapja. Tehát, hogy amire nem lehet, amit most még nem lehet látni, ez a váratlan esemény, az lehet, hogy anyagiakkal kapcsolatos a férfi részéről, illetve a férfi gondolataiban az anyagiak járnak. Talán egy házzal kapcsolatos jogi eljárás, vagy az otthonával kapcsolatos hivatalos ügyintézés, ami valamilyen módon
erre a kapcsolódásra, mármint erre az ikerlán kapcsolódásra hatással lesz, és a váratlan örömre pedig kijött a betegség, az özvegyférfi és az ajándéklapja. Én ebből, amikor raktam ki, azt kaptam hozzá, hogy itt a férfi akár beteg is lehet. Nem egy nagy, nem egy nagy betegségre gondolok, egy ilyen megfázásszerű valamire, ami tulajdonképpen valahogy ő ajándéknak fog megélni, mert valamilyen nyugalmat hoz ez a számára. Tehát valamilyen megnyugvást, valamilyen kis időt arra, hogy átgondolja a dolgokat. És a vágylapjára pedig kijött az özvegyasszony és a szerencse, és az két dolgot is jelenthet, tehát hogy amikor a férfi így a betegség következtében egy kis gondolkodási lehetőséget kap, tehát nem a mindennapok pörgését éli meg, hanem ki tud belőle szakadni, akkor ő tudatosítja magában, vagy tudatosul benne az, hogy a női párja az milyen nagy kincs az ő számára, illetve hogy azt az élet mint ajándékot, szerencsét sodorta az útjába, és a másik részről pedig, hogyha a nő szempontjából nézem, akkor ő viszont megélheti úgy is ezt a kapcsolatot, hogy ő neki ez egy nagyon jó, és nagyon vágyik rá, hogy megmaradjon ez a kapcsolat, mert ő ezt egy nagyon pozitív kapcsolódásként éli meg. Tehát, hogy ez neki így is jó, hogy jelenleg nincsenek együtt, mert valamit ad neki lélekben. Valami olyan dolgot, amit más kapcsolat eddig talán még nem. Úgyhogy cselekvés szintjén nagyon, mármint egymás felé nagyon nem látszódik semmi a lapokból. Az egyetlen az, hogy a kapcsolat elég stabil ahhoz, hogy mindennek dacára megy tovább, működik, és a felek pedig fejlődnek. Köszönöm szépen, ha itt voltál és megnézted, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és köszönöm, ha megírod, hogy te mit gondolsz, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!